A nyár egyik legsikeresebb rendezvényét, a második Sárkány Fesztivált rendeztük meg augusztus 4-én és 5-én. Szombat reggel 9:30-kor Süsü ismét sárkányhajón érkezett a Tóparti Parkba, ahol közel 1000 rajongó gyerek és felnőtt várta izgatottan. Amíg Süsü partra nem szállt, Csukás Pista bácsi köszöntötte nagy szeretettel és meghatottsággal a közönséget. A megérkezés után az egyfejű sárkány és szülőatya örömmel és vidáman állta a fotózkodni vágyó gyerekek rohamát. Se gyerek, se nő és se férfi, senki, senki itt a világon. Mi is az én titkos nagy álmom, jaj, jaj. Kitagadott az a jó apám, azóta vándorlok úgy bizán. Befogadnak majd az emberek, egyik szeret, másik meg remek. Mi a manó? Meg vagy őrülve, minek csukott be a kaput? Jaj, jaj, egy sárkány, egy sárkány. Egy leszke. Jaj, meghúztam, biztosan meghúztam. La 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 la. Én tudok egy csomó illemszabályt, bizony. Üdvözöllek, dicső lovat, szép a ruhád, szép a lovat. Mi szél hozott, mondsz erre, s mi vajon a szíved terve? Szép vagy, mint a rózsaszál. Hú, te kedves királylány! Légy sárkány! Éderanda! Legszentebb dolog a barátság. Többet ér, mint minden királyság. Nekem is van egy jó barátom. Ha bajba jut, van én kirántom. Ez a Süsü mégis nagyszerű, habár, amint látszik, egyfejű. Egyfejében mégis jobb emek, szeretik is őt az emberek. Egyfejében csörnyi ész, nem lesz sorsa túl nehéz. Mi lesz veled, te egyfejű? A megunhatatlan Süsü története a zsúfolásig megtelt Csukás Színházban folytatódott. Akiknek a szombati előadásra nem jutott jegy, azok vasárnap követhették nyomon Süsü a várvédő újabb kalandjait. Programok délután a központi strandon folytatódtak. A gyerekek kipróbálhatták kézügyességüket Láposiné Pozsega Piroska vezetésével, Süsüt és mennyasszonyát készítették el. Véget nem érő sorbanállás volt az arcfestésnél is, Hidvégi Marikánál. Kisbány, te vagy a simorszó csöve? Igen. A sok ülő foglalkozás után a bátrabbak kardot ránthattak, és birokra keltek a hétfejű sárkánnyal,
zeneszó kíséretében. Mit készítesz? Mondd meg, hogy mit készítesz. Süsű a sárkányt. És nehéz csinálni? Igen. És lesz hozzám mennyasszony is, ha jól tudom? Igen. És ki segít neked a készítésben? Mama. A Csenge nagymamáját is megkérdeznénk, hogy hogy érzi magát itt a Sárkányfesztiválon és a kézműves játszóházon? Nagyon jól érezzük magunkat, köszönjük szépen, és délelőtt voltunk a színházba is előadáson. Nagy szeretettel jövünk az unokával. Itt van talán nyaralójuk? Igen, igen, igen. Hol és mióta nyaralnak nálunk? Igen, hát most már 10 éve van itt nyaralónk, és nagyon szívesen jövünk. Mi készül, mit készítesz? Süsüt. És ki segít benne? Senki. És magad találod ki a figurát, hogy hogy kell kivágni? Nem, ott a rajz, hogy hogy kéne, hogy néz ki. Meg Piroska néni talán megmutatta, ugye? Nem, nem te tudod egyedül. Láttuk, hogy játszottál itt a sárkánnyal, ugye? Igen. És mi ez a játék, tudod? Ugye olyan, le kell ütni a fejét. És mivel ütöd le? Karddal. És milyen volt lány létedre kardozni? Hát jó. És ki győzött? A sárkány vagy te? Szerintem én. Itt máma Szárszón, láttad, de amikor megérkezett a vízen, a csónakból, kiszállt a sárkányhajóból? Igen, láttam. Lent voltál a parton, és milyen volt? Jó. Jó volt? Csak éppen láttam azt a szűzűhajót, csak láttam, és nem eveztem rajta. Nem eveztél rajta, viszont láttam, hogy itt játszott a máma a sárkánnyal. Milyen játék ez, elmondanád nekünk? Egy ilyen sárkány leszetül, és véti neki azokat a tűzgolyókat a pajzzal. Pajzzal. És kardoztál is? Igen, az csak a fejükkel lehet. A Sárkányfesztivál hétvégéjén rekordszámú látogató érkezett hozzánk Balatonszárszóra. A nagy hőség elől mindenki igyekezett a vízbe menekülni. Második alkalommal került megrendezésre a Vízi Erős Ember Magyar Kupa, amelyet sok százan ülve néztek végig a hűsítő habokban. A látványos feladatok között szerepelt a több mint 120 kilós malomkő és betonkoffer cipelés, kalapács kitartás, súlyemelés és vízi bicikli húzás. Oh,
Az esti program a Csukály Színházban kezdődött igazi színházi élménnyel. A Budapesti Bulvár Színház neves színészek főszereplésével Camoletti Négy férfi gatyában című bohózatát adta elő, néhány név a nagyok közül Fodor Zsóka, Straub Dezső, Beleznai Endre, Nyertes Zsuzsa. Mióta játsszák ezt a darabot? Ezt a Négy férfi gatyában mi ezzel a szereposztással egy éve játsszuk, kicsit több, mint egy éve, egy év, pár hónap, de hát egyébként ez a Vidám Színpadnak az egyik sikerdarabja volt, tehát ott ment, tudom én, 250 előadást, úgyhogy tulajdonképpen ez egyfajta felújítás, nem ugyanaz a szereposztás, de ugyanabban a szellemben játsszuk. És akkor merre tájolnak vele? Hát az ország minden része, most túl vagyunk az 50. előadáson, tehát most szinte mindenhol, ahol van, ugye ezt évközben is játsszuk, nem csak nyáron mutattuk be, évközben pedig visszük, tehát mindenhol, ahol van bérlet, művelődési színházakban, ahol nincs állandó társulat, ott szinte mindenhol játszottuk már, tehát van még egy-két hely, de hát rengeteget játsszuk, azt nyugodtan mutatom, hogy ez a sikerdarabunk idén. Ez meg a Szerelmes Nagykövet című darab, amit a legtöbb helyre hívnak, és nagy sikerre játsszuk az emberek. Épp ezt akartam kérdezni, hogy hogy fogadja a közönség, hisz a nyár az a könnyedségről szól. Ez abszolút az. Hát hallatszik a címén is, hogy mély drámai darab, tehát a Négy férfi gatyában ebből tudjuk, hogy iszonyú dolgok lesz. Tehát, hogy társadalomkritika, mondjuk az lehetne, de nem nagyon van. Tehát ez alapvetően arról szól, hogy négy nő együtt lakik egy albérletben, illetve van főbérlők és szobalány, ugye ez régi párizsi típusú darab, erősen múltszázadi, és feladnak négy hirdetést, tehát ez a darab titka, hogy miért pont egyszerre, de megvan indokolva, szóval feladják, és négy férfi jelentkezik rá, de mindenki, és az a félreértés, hogy mindenki a másiknak a hirdetésére jelentkezik, és ebben vannak a félreértések, és a közösség azt is szereti annyira, mert ez teljesen tiszta helyzet, értik, hogy mi van, és akkor ennek miatt aztán tényleg végignevetik az egészet. Tehát ez nem egy... Játszunk olyan darabot is ez a Budapesti Bulvár Színházzal, ami így mélyebb, vagy színészileg, színházilag jobban kidolgozottabb, de ez inkább a bohózat irányába zajlik, tehát itt arccal a közönség felé, és tényleg a vad nevettetés, hát nem alantas, mert azért szépen játszunk, tehát szerepeket adunk elő, de hát itt tényleg az a lényeg, hogy mindenki minél jobban röhögjön, és hát egy 10 percet kell várni, amíg felvázolják a lányok, hogy mi fog történni, aztán utána jövünk fiúk, és mindent tönkre teszünk, úgyhogy nagyon vicces. Milyen érzés itt nálunk a Csukály Színházban lenni? Vagy még az előadás előtt vagyunk, majd kiderül? Először is boldog vagyok, hogy van Csukály Színház. Én a Pistát fiatal korunk óta ismerem, amikor ő még fiatal költő volt, egy társaságunk volt, és 3 évvel ezelőtt a polgármester úr, akkor még nem volt polgármester, születésnapján egymást nyakába borultunk, és elevenítettük fel az emlékeinket. És nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy van egy színház, és az ő nevét viseli. Ez egy könnyed nyári darab, mióta játszátok? Ez valóban nagyon könnyed nyári darab, de gondolom erre van szükség. Ez 2 óra felhőtlen nevetés, kacagás, röhögés, és mióta játszok? Tavaly óta, most már egy éve, és hát helyjel közel, mikor én Békés Csabán voltam, ott játszottam, akkor ugye nem ment ez a darab, de mindenhova elmegyünk vele, és mindenütt hát lekopogom. Engedtessék meg ennyi babona nekem, óriási sikerre, reméljük, hogy ma este is így lesz. És állandó a szereposztás, ugye? Igen, igen, állandó szereposztás van, és hát nagyon szép nevek vannak a darabba, és nagyon szereti a közönség, hát a Straub Dezsőt, Nyertes Zsuzsit, Beleznai Endrét. Úgyhogy akkor a Straub Dezső fia, nagyon sokat lépít fel a Fogarasi Bernadett. Úgyhogy nagyon-nagyon jó az egész, és én lubickolok benne, mert ritkán játszom ilyen jellegű vígjátékot. Kedves művészeink, nagyon-nagyon örülünk, hogy itt köszönhetünk a Csukály Színház színpadán, és kíváncsian várjuk az előadást, és sok sikert kívánunk hozzá.
Nagyon szépen köszönöm, én is jó szórakozást kívánok. Ezben a gyerekek és a szülők százai 8:30-tól süsűvel diszkóztak a zenepavilonnál. Nehogy tüzet leheljön! Folytatásban a felnőttek utcabáron szórakoztak. Most legalább együtt! Minden jó, baby, kérlek, ne sírjál!